Bizonyos élmények csak bizonyos időszakban élhetőek át, és hogyha utólag mesélsz róla, az már nem élmény alapú, az már csak mese alapú. Az már ugyanolyan történet, mint amit a történelemkönyvekben olvastunk, vagy ugyanolyan mese, amit mondjuk a tévében láthatunk. Az emberi elme nagyon nehezen tudja kezelni az időtávolságát. Nagyjából 2-3 generációnyi időt tudunk magunknak megélni és megérteni, mind a két irányba. Tehát nagyjából meg tudjuk érteni a dédszüleink kik tartó időszakot, és a déd unokáink kik tartó időszakot, az ennél tágabb időszakot nem. Jelen pillanatban ebben az időintervallumban is olyan mély változások történtek, amik meghatározzák az élménytartományoknak a különbözőségét. A teljes műsort a Friderikusz Podcast YouTube csatornáján láthatják.